Március 12-én tanácskozott a három történelmi egyház Kárpátalján, a Pedagógus Szövetség, a Magyar Pedagógus Szövetség és a Kárpáti Magyar Kulturális Szövetség. Tanácskozásunknak a témája a Kárpátalján kialakult helyzet, annak a helyzetnek a kezelése, hogyan tudjuk az elszegényedett magyar lakosságot valahogyan segítségben részesíteni. Arra az elhatározásra jutottunk, hogy a legrászorultabbakat, a legelesettebbeket megpróbáljuk ingyenkonyhák felállításával segíteni, a meglévő ingyenkonyháinknak a bővítésével, illetve passzív konyháknak a beindításával. Ez a feladat nem egy hálás feladat, de így tudjuk a legrászorultabb emberekhez, a magányosokhoz, a betegekhez, az egyedülállókhoz eljuttatni a segítséget. Egy fontos irányelv volt az, hogy támogassuk az ott élő magyar pedagógusokat, mert a nemzetnek iskolára van szüksége, és hogyha a pedagógusok, akiknek a bére alig több 10 vagy 20 ezer forintnál, azok nem tudnak megélni ebből a bérből, semmi más lehetőségük nem adatik, egy kisebb, rövidebb türelmi idő után elvándorolnak onnan. Hogyha lehetséges a magyarországi pedagógusokat, segélyszervezeteket arra kérni, hogy próbálják meg az ott élő pedagógusoknak az ügyét felvállalni, és legalább a minimálbérüket megduplázni, hogy ott maradjanak, mert csak így maradhat meg a nemzet. A családok támogatásáról is beszéltünk. Kárpátalján élő magyar családok, akiknek a gyermeke magyar iskolába jár, kapnak évente egy 17-20 ezer forintos támogatást, ez egy ilyen szülőföldön maradási program keretein belül. Tehát megvannak azok a csatornák, amelyeken keresztül lehetne az ott élő családokat támogatni, akár úgy, hogy ezt a pénzösszeget megduplázni, ha a pénzbeli adományok gyűlnek össze, és ez konkrétan eljut minden családhoz, minden gyerek után, illetve a magyar pedagógusok, illetve az ingyenkonyháknak a felállítása. Nagyon fontos dolog, hogy felszólítsuk a jóindulatú embereket arra, hogy ne kezdjenek magánakciókba, mert egy személyautó vagy egy kis busz élelmiszerrel ott állhatnak a határon, és senki nem fogja őket beengedni. Ukrajnába az élelmiszer adag, amit bevihetünk szabadon, vámmentesen személyenként 2 kiló. Az sem mindegy, hogy milyen élelmiszert viszünk be. Egyéb tárgyakat, eszközöket, amivel lehet az ott élőkön segíteni, annak is megvan egy 50 kilós limitje, és 300 eurónál nem lehet drágább, amit vámmentesen egy személy bevihet. Ezért nagyon fontos, hogy átgondoltan és rendszerrel próbáljunk meg segíteni az ott élőkön, mert az, hogy egyszer-kétszer valamit szétosztunk, odaadunk embereknek, nem biztos, hogy az ő helyzetük ezzel javul. Ha viszont megpróbálunk struktúrákban, rendszerekben gondolkodni, és ezeken keresztül segíteni az embereket, ott megvannak pontosan, hogy kitől és kinek jutott el ez a segítség. Nagyon fontos a személytől személyig, ezért volt ötletünk, a pedagógusokat próbáljanak segíteni. Ha gyülekezetek például adományokat gyűjtenek, azokat megpróbálni eljuttatni, vagy akár a magyar kormány támogatását megpróbálni eljuttatni a magyar családokhoz a már meglévő rendszereken keresztül. Ez lenne az ottmaradás, az otthonmaradás egyik lehetősége, hogyha nem kell eljönni az ott élő embereknek, felkínálni 2 munkáskezüket valahol másfele Európában. Mi szeretnénk otthon maradni, szeretnénk Kárpátalján élni, megélni hitünket, megtartani anyanyelvünket és kultúránkat. Most bajban vagyunk. Én hiszem azt, hogy ezt a nehézséget is át fogjuk élni. Azok az emberek, akik segíteni szeretnének rajtunk, azok értsék meg a mi helyzetünket is, hogy vannak korlátok, amelyeket nem tudunk átlépni, és ehhez szükséges az itt Magyarországon hiteles és legitim szervezetekkel való együttmunkálkodás.